Üdvözlöm Önöket! Egy fontos témát szeretnék most érinteni, egy olyan témát, ami Önöket is és minket is nagyban érint. Ez nem más, mint az ajánlatkérés. Több esetben jönnek be hozzánk, hogy mondjuk a szomszéd Józsi bácsitól már kaptak egy árajánlatot, és szeretnének tőlünk is kérni egy árat. Hova tovább? Meg tudjuk-e verni árba a szomszéd Józsi bácsit? Jelentem, nem szeretnénk senkit árba megverni, hanem mi nem árat szeretnénk adni, hanem terméket. Ez a termék a kőmerling. Nem mindegy, hogy ön egy Forma 1-es autót vásárol, vagy pedig egy lovaskocsit. Közte még vannak különböző szintek. De ez nagyon fontos, hogy egy kicsit nyomatékos legyek. Tehát Forma 1-es autóval nem fogok földútra menni. A földútra tervezett autómmal nem fogok Monacóba versenyezni. Oké? Tehát önnek is el kell, hogy döntse, hogy árat szeretne vásárolni, vagy pedig terméket. Bízom benne, hogy terméket szeretne, azaz kőmerlinget vásárolni. Olyan áron adjuk a kőmerlinget, ami mindenki számára elérhető. Tehát jó minőségű termék, jó áron. És abban az esetben, ha viszont versenyeznünk kell, és az ár számít, akkor nekünk is megvannak azok az autóink a garázsba, amivel ki kell, hogy álljunk. Ha rallizni kell, rally autóval állunk ki. Ha lovaskocsi kell, lovaskocsival állunk ki. Ha Forma 1-es autó kell, kőmerling, akkor avval fogunk kiállni. Önnek el kell dönteni, hogy mi mit csináljunk. Én minden esetben a Forma 1-re szavazok. Tehát a kőmerlingre. És kérem, fontolják meg. Nem 1-2 évre akarnak nyílászárót vásárolni. Ugye? Én legalábbis nem szeretnék. Lehet, hogy az adott pillanatban esetleg Nogdácú olcsóbb. Nem vagyok benne biztos, hogy biztos vagyok benne, hogy nem olcsóbb egy termék, mint a mi kőmerling nyílászárunk. De ne akarjunk magunknak rosszat. Ne az ár döntsön, hanem a cég szakmai felkészültsége és a profil minősége. Ha jó profilt akarunk vásárolni, nem lesz vele problémánk. Nagyon fontos, és kérem, ezt nagyon fontolják meg. Ne árat akarjanak venni, hanem kőmerling ablakot. Budapest -- ablak.hu oldalon mindenről tájékozódhatnak, jó? Tehát röviden, ha egy kicsit komoly lett ez úgymond eszmecserénk, akkor ezt ne vegyék tőlem rossz néven, de higgyék el, hogy én azért teszem le a voksot a kőmerling mellett, hogyha eladok egy terméket, azt nem azért akarom eladni, hogy találkozzunk fél év múlva. Szívesen várjuk Önöket a szaküzletünkbe egyéb más termék vásárlásakor, de nem azért, hogy Önök reklamációval járjanak vissza hozzánk. Ez nem lehet célja egyetlen egy kereskedőnek se, így nekünk se. Ezért csak is minőségi nyílászárót adunk el, melynek a neve kőmerling.